A műanyagtálak elmosása is azon diákok feladata, akik a kötelező 50 órás közszolgálatukat az Állatbarát Alapítványnál töltik. Ez a rendszer 2016 óta az érettségi előfeltétele. Az 50 óra teljesítésére 3 év áll a középiskolások rendelkezésére, akik minden munkával töltött óra után egy aláírást kapnak a fogadóintézménytől. Van egy pár 50 órásunk, hál' Istennek, jó néhány éve működik már ez a program nálunk. Napi szinten körülbelül 5-6 embernek tudunk munkát adni, hál' Istennek mindannyian próbálnak úgy hozzáállni a dolgokat. Legyenek. Nem mindenki válik teljesen hasznunkra, de azért én úgy gondolom, hogy szerencsésnek mondható, hogy egy jó páran azért tudnak segíteni az itteni munkákban. Évek óta az Állatbarát Alapítvány az egyik legnépszerűbb fogadóintézmény Nyíregyházán az 50 órások között, hiszen kisebb közösségek kovácsolódnak össze, és a diákok a dolgozókkal is szívesen dolgoznak együtt. A művészetiből jöttem, és hát a kutyákat szoktam itt sétáltatni, vagy edényt mosni, vagy kutyát itatni, ugyebár. Azért az állatbarát alapítom, mert én inkább állatbarát vagyok, nem hinném, hogy én máshol tudnám ezt csinálni. Itt az állatmenhelyen minden feladatot szoktam végezni, amit kapok, és azért szeretek ide járni, mert szeretem az állatokat, és ezzel segítek is nekik, hogyha akármit csinálok itt nekik. Itatom őket, vagy hasonló feladatok. A leggyakrabban fűnyírást, kutyasétáltatást, kenelek tisztántartását, tálak mosását és tereprendezési feladatokat kapnak a középiskolások. Azonban ezek a munkák sokszor nem túl motiválóak a diákok számára. Diákokról beszélünk, akik hozzászoktak ahhoz, hogy tulajdonképpen otthon sem feltétlenül csinálnak sok minden plusz dolgot. Ugye azon kívül, hogy tanulnak, hiszen nagyon le vannak terhelve, és ez teljesen érthető is. És emiatt ugye próbáljuk inkább az állatszeretettel motiválni őket. Fontos, hogy amikor a diákok kiválasztják a helyet, ahol a közösségi szolgálatot teljesítik, olyan intézményt válasszanak, ahol személyiségüket és készségeiket fejleszteni tudják, és az elvégzendő feladatok kapcsolódjanak az érdeklődési körükhöz.